optikákat tisztán tartani az nagyon nehéz, de az ugye az alapkövetelmény, úgyhogy én egy ilyen lensment is használok, kendőket, szilikagél volt ugye benne, ami egy ideig felszívja a vizet, aztán egy idő után már nem. És aztán az elsütők, amiből mindenből 2-3-at viszünk, mert itt eléggé hamar amortizálódnak tényleg a dolgok. Vittünk tartalékot azért, amiből tudtunk, tehát objektív szűrőtől kezdve mindenből. De azért meg kell szabni egy határt is, tehát vihetnénk sokkal jobb statívot is, 10 kilósat is, de egy idő után az ember már tudná megemelni a begét, és amikor már 6. nap ott van, hogy hát azért az ágyékomat eléggé húzza a kötélen, a tudsz elgondolkozik, hogy igen, megválogatjuk. Tehát, hogy kajából is, meg mindenből, ami legszükségesebb, azt visszük le. És akkor hogyan zajlik egy ilyen aknában a felvétel? Hát ugye eleve mondjuk az ember 100 méter fölött lóg egy ilyen újnyi vékony kötélen, jobb esetben alatta, rosszabb esetben fölötte jön a vízesés, tehát ott minden vizes, akkor az ember próbálja ugye a gépet úgy, ahogy megóvni. A gépet azt legcélszerűbb így állványon kirakni a falra, ami valahogy így zajlik. Ezt így felakasztjuk, és akkor úgy be kell pozícionálni, mondjuk tipikusan így. Tehát mondjuk ez így van a falon, és akkor ezt ugye be lehet rakni. Most én itt mellette állok, de igazából itt fölötte lógok, és akkor valahogyan így próbálok belenézegetni és állítgatni és irányítani a dolgot. Na most utána, hogyha nagyjából sikerült belőni a gépnek a helyzetét, akkor utána kell ugye vakúzni. És azt, mire sikerül összerakni, hogy tényleg melyik vakú hol legyen, belelátszik, nem látszik bele, mennyire erős legyen, gyengébb, stb. Milyen irányba, azt nagyon nehéz lekommunikálni. Tehát mindig azért az van, hogy mondjuk egy nagy aknában elindítunk egy pár embert, lefelé, fölfelé, ahogy a kép kívánja, mindenkivel meg van beszélve, hogy körülbelül mi a terv, de aztán utána mindig a finom hangolásokat, azt mindig nagy kiabálásokkal kell megbeszélni. Most például ez egy olyan akna, ami még jobb, mert itt látszik, hogy nagyon kevés a víz, itt viszonylag jól lehet egymást hallani. Itt például itt van a modell, az ATES, és alatta van 3 ember vakúval, akiket nem látok, mert ugye kitakarja, és ők fölfelé villantanak, és úgy világítják meg ezt a nagy aknát. Ez kb. Ez egy 115 méteres akna, csak tagozódva van, ez kb. 60 méter, ami a képen látható. És aztán az, hogy egy ilyen kép elkészüljön, ahhoz kell egy ilyen általában egy 20 felvételt, 15-20 felvételt készíteni, mire tényleg úgy összeállnak a dolgok. És persze közben mindenki a kötélen lóg, van, akinek a nyakába csurog a víz, mindenkinek eleget az egészből. Káromkodunk néha, de azért röhögünk is. Nem, tehát a kép az nem adja annyira vissza, tehát ezt úgy képzeljétek el, hogy a barlang az tényleg az ilyen aknarendszer, nem egybe, hanem ilyen sok akna van egymás mellett, és lépcsőzetesen megy el. Ugye itt látható a kötél, amin lógunk, de ugye kötöttek vagyunk fixek, tehát hogy mondjuk itt egy 100 méteres aknában én nem állhatok balra 3 métert, ha a helyzet úgy kívánja, mert onnan kéne vakúzni, meg kell oldalom egy fix pozícióból. Tehát így egymás alatt ilyen 15-20-30 méterenként vannak megosztások a kötélen, és akkor egy kötéltagon egyszerre egy ember lehet. És akkor ehhez mérten kell nekünk, tehát itt látható, hogy itt van egy ember, itt van és ott van fönt egy ember. Például ez egy 150 méteres akna, tehát az ugye 50 emelet magassága. Úgyhogy itt már tényleg az, hogy ezekben nagyon nehéz kommunikálni egymással, mert nagyon nagy a visszhang, nem igazán lehet hallani azt, hogy mit kellene csinálni. Például próbáljuk azt is, hogy előre megbeszéljük. Tehát ugye az alap, hogy mindenkinél van egy vagy 2 vakú a felzsebében, és akkor amikor azt mondja, hogy erős start, akkor előveszi mindenki, beállítja az értékeket, amit előre megbeszéltünk, és akkor meg a pozíciókat is felvesszük, és ha nem jó a kép, akkor megpróbáljuk lekommunikálni. És itt tényleg az volt, hogy itt alapvetően így mozgás közben, vagy haladás közben fényképeztünk, mert ugye közben, tehát maga az, hogy 2080-ra lejussunk, az is egy nagy kihívás. Ugye látszik, hogy itt 2-3 meg az, most éppen a Peti van itt a képen, az egyfolytában lóg rajtunk, és ekközben kell dolgozzunk. De itt már ugye megjelenik a víz, szépen látszik, hogy ilyen lefelé, 1200 alatt már egyre vizesebbek a körülmények. Ezek ilyen barlangi táborhelyek, amiket használunk, ugyanúgy, mint a hegymászók, vannak ilyen táboraink, mi 4 táborhelyet használtunk le. Nagyon komfortos, nagyon kényelmes, tényleg nagy élmény, amikor este odaér az ember egész napi fázás, meg víz után, leveszi a vizes naprét, felveszi a szárazó öltözetet, bemegy és elkezdett teát főzni. Na, az egy ilyen euforikus érzés. Aztán az baj, hogy ennek az fordítottját meg kell csinálni reggel, amikor a viszonylag meleg, tehát olyan 5-10 fokos sátorból ki kell menni a 2 fokos hőmérsékletre, és a
egy héten át egyfolytában vizes neopréneket fölölteni. Az egyik legnagyobb ellenség a fényképészetnek barlangászat közben a pára. És minden barlangban, a barlangok 95%-a a világszerte a relatív páratartalom a 100%-os. Tehát alapból, hogyha én is ebből a szoba hőmérsékletből egy 13 fokos barlangba megyek, akkor is kell várnom 1-2 órát, mire a lencsék meg a szenzorok kitisztulnak. Ugyanez volt, amikor a 2 fokos barlangi környezetből bevittük a 10-15 fokos sátorba a fényképezőt, tehát minimum 1-2 óra volt, mire tudtunk videózni vagy fényképezni a sátron belül, ezért sincs annyira sok kép. És az a baj, hogy még a barlangon belül is változnak, egy picit változik a hőmérséklet a különböző részeken, és az éppen elég ahhoz, hogy ilyen órákra telemenjen párával az objektív, illetve a gép. Ez az 1440-es szifon, tehát itt víz alatt kell átmenni, ez 2 fokos ez a víz. Ez pedig egy ilyen esti tábor helyett, itt fejtől lábig kellett egyfajta aludni, mert csak úgy fértünk el. Ugye hatan voltunk a végponti túrán, amikor 2000-re mentünk, és voltak a bivakok, ami 4 emberre volt mondjuk tervezve. Itt ez már le van 1800-on. Itt egy nagyon erős kőzetváltás látható a képen. Illetve azért az is ami fotószemmel látszik, ugye, hogy a pára miatt ugye nagyon jó ilyen kontrafony, ilyen backflash-eket lehet alkalmazni. Nagyon jól néznek ki. Ilyen kis tavaknál kell átmenni. Ez az utolsó szűkület a végpont előtt, tehát nehogy már jó érzés legyen az embernek, hogy oda megy, és akkor besétálok a világ legmélyebb termében, nem, azért még próbán még át kell menni, egy 100 méteres kuszoda így a végén, és a legvégén van egy 10 méter hosszú disznófüröztő, de tényleg az, amikor bele kell menni nyakig a sárba, és utána tényleg így a neoprén alatt a homok, meg a agyak szemcse az dörzsöli a bőrt. Ez van Isten érzés. És aztán utána akkor ide lehet megérkezni, ez a legalja. Hány nap volt? Hát ugye 4 nap le és 4 nap föl. 9 napot voltunk lent egyfolytában. Egy napot lehetne verősztetni? Nem, tehát úgy volt. Több szempontból miért csúsztunk, tehát alapvetően 7-8 napra terveztük, de beterveztük a csúszást is, tehát ezzel számoltunk, hogy lehet. Előfelé várni kellett egyszer egy napot, egy fél napot, mert akkor jött egy eső, és akkor azt meg kellett várni, hogy ez lemegy. Meg ugye nem mi voltunk az egyetlen csapat a barlangban, mellettünk ugye mi voltunk csak, akik csak fotóznak. Mellette a kutatás zajlik, térképezés, feltárás, tudományos munkák, kísérletek, és például az -700-as bivakba aludtak 3-an, és akkor ezt a rádión leközölték nekünk, és akkor hát nyilván most egy 6 személyes bivakba 10 már fogunk elférni. Itt azért látszik itt a végpontnál, hogy körülbelül milyen tisztasági körülmények szoktak lenni. Hát igen, tehát a vakuk meg az állvány, ők szegények nincsenek kímélve. Ja igen, azt elfelejtettem mondani, hogy egy nagyon jó kis szilikontokot ráraktunk, ami azért valamennyire megvitte a gépeket. De egyébként szerintem a gépeket azokat teljesen jó állapotban meg tudtuk őrizni. Ugye egy 6D-t meg egy 80D-t vittük le, a Gergő fényképezett a 6D-vel a végén, meg videó felvételeket készítettem a 80D-vel, tényleg nagyon általánosan. Például a 80D-nek egy kis kihajtható sérítő kijelzős képernyője, vagy lett kijelzője van, és egy karsz nem volt rajta, ugyanúgy, tehát hogy levettem a kesztyűt, tudtam nyomogatni rajta a fókuszt, pullolni. Nagyon szépen muzsikáltak tényleg még ebben a idegen környezetben is. Hát azért itt látszik, hogy kis vízcseppassz azért került az objektívre. Itt ez egy ilyen nagyon nagy vízeséses aknában alul van, tehát itt a vízesés zúgog az emberre rá, és akkor itt kell többé-kevésbé megvédeni a felszerelést. Ez pedig ugyanannak az aknának a teteje, alulról megvilágítva. Itt ez egy nehéz felvétel, mert itt a teteje az gyakorlatilag egy ilyen 40 cm széles hasadék, ami utána kinyílik ebbe a 70 méteres mélységbe. Itt nem lehet állványt kirakni, tehát itt kézből kell exponálni. És azért hát ilyen meg kell tudni tartani ilyen 1/5, 1/3 másodperceket kézből. Igen. Hát tényleg a víz dominál végig a barlangban, tehát azt nem tudtuk elkerülni, kikerülni, az a velejárója. A másik pedig, tehát ilyen szakmai trükkök, tehát itt például a Botti 4-szer jött át ezen a vízesésen. Lehet is 6-szor tehát tényleg valóban minimum 1 óra, mire egy fénykép elkészül, meg tényleg nagyon sokat meg kell ismételni, hogy tényleg azért látszódjon, hogy milyen is, hogy is.
Hát meg én azt szeretem, amikor jó, nyilván az ember megtervezi valamennyire, de azért így magát a mozgást elkapni, magát azt a pillanatot elkapni, és azt nem lehet ugye meg másképp, csak úgy, hogy valaki mozog. Hát itt látszik azért itt a szifonon, amikor a vegyeket visszük át, tehát ezek a dobozok is ugye ebben voltak benne, tehát itt a vízhatlanság azért nem, hát így is volt olyan doboz, volt egy olyan doboz, szerencsére nem a vakos doboz, egy ugyanolyan darabra, mint ez, amiről műszerek voltak, és annak az egyik szűkületbe a szifon előtt valahogyan valószínűleg meglazult a teteje, és akkor átértünk a szifonon, és utána így színűtig állt benne a víz. Pont a mérőműszeren, tudományos méréseket is végeztünk, és a ATESZ-nál voltak a műszerek, és mondom, Atti, figyelj, amíg a többiek átjönnek, addig mérjük már meg a hőmérsékletet, meg a széndioxidot, hogy a baj van, mondom, mi? Hát, láttam, hogy így önti ki a vizet így a fél millió forintos műszerekről. Ez a felszíne érkezés 9 nap után. Határtalan öröm és boldogság. Hajnalban mindenkinek kipihent az arca. Ez egy elég nagy terem, ez egy 100 méteres terem. Itt nagyon jól lehet majd mindjárt látni a különböző megvilágításokból mennyire különböző képeket lehet készíteni. Itt ugye látszik Peti ott. Ilyen autónyi sziklák voltak itt ebben a teremben, tényleg hatalmas a tér, hatalmas. Tehát, hogy így voltam már sok barlangteremben, de ez azért ütött. És aztán ugyanez a terem egy másik megvilágítással. Milyen izók tartoznak? Ez ugye a hadén gyakorlatilag 1600-ig föl lehet menni zaj nélkül, de ez 3200-on készült, és még ez is használható. De alapvetően a 800-as, 1600-as, a nagyaknákban, ahol ugye kisebb a tér, ott 100-200 az elég, de azért a ilyen 70-80-100-as aknákban kell az 1600. Például itt, ugye itt a felső ember az körülbelül olyan 60 méterrel van fölötte. Az nagyon jó, hogy ezeknek a rádiós elsütőknek olyan 100 méter a hatósugara, tehát azért általában nincsen baj vele. De például egyébként ennél a felvételnél, amikor ez készült, itt mind a kettő elsütő már elromlott, úgyhogy itt manuál vakuzzás volt. Tehát itt ez úgy zajlott, hogy akkor kiraktuk az állványra a gépet, és akkor egy kiáltás, és akkor arra mindenképp. Diadalittas kijövetel a barlangból. Facebook profil gyanús kép. És aztán Álha. ez már a lefelé szállítása. Lefelé is ugyanúgy volt, mindenki az ilyen 3-4-5 kanyar volt, mert az összes távoli cuccot levétük, hogy az egyéni felszereléseken kívül nagyon sok közös felszerelés volt. És aztán a GAZ 66-os lementünk. Újabb 6 órai zögykölődés. És talán még egy 3 nap volt, mire visszajöttünk Budapestre. Hát éppen le is telt az időnk, úgyhogy remélem, hogy a kicsit azért sikerült átadni, hogy milyen egy ilyen barlangfotózás. Szerintem nagyon-nagyon szép áldozata a fényképezésnek, mert tényleg olyan dolgokat lehet megmutatni, amit egyébként ugye az embereknek a 99%-a sosem lát. És amiatt, hogy teljesen mi döntjük el, hogy mit világítunk meg és mit nem, amiatt nagyon kreatív része tényleg a fényképezésnek. Úgyhogy tudom ajánlani bárkinek, aki barlangászik és fényképezik, hogy kezdje el. Köszönjük szépen! Köszönjük!